vendéglátó helyen megfordultam. Szőke Sándor egyik a 100 tagú cigányzenekarnak, akit pedig mellette látnak, ifja Berki Béla, a 100 tagú cigányzenekar vezető prímása. Azt mondják, született tehetség, 5 évesen már operett részleteket játszott. Eljátszottam állom, édes állom. Akkor meglepődött. Anyámat másnap küldte a hangszerüzetbe, vett nekem egy pléhegedűt. Innen egyenesült vezetett előbb a Rajkó zenekarba, majd kiskatonaként az 1972-es Ki mit tudra. 11 millió ember, az csak nekem, a Kiskatonának zsukkol. Ezt nyugodtan elmondhatom, mert útfélén az elődöntőtől kezdve már nem győztem programokat adni mindenkinek, aláírásokat. Biztatásból most sincs hiány. A különbség csak az, hogy most nem 11 millióan, hanem alig 1 tucatnyian hallgatják a világhírű prímást. A helyszín a főváros egyik nyugdíjas otthona. Itt lép fel Magyarország első és egyetlen közhasznú cigányzenekara. Havi 62.500 bruttóval foglalkoztatják, hogy a kerületünkben bármilyen fellépés van, vagy bármelyik párt kéri, vagy nyugdíjas otthon, vagy iskola, nagyon szívesen rendelkezésükre állunk. És hívták-e már a pártok? Hát egy MSZP még hívott ember bennünket, de remélem a továbbiakban jelezték, hogy kellünk, és foglalkoztatnak bennünket. Ennek nagyon örülök. De a hegedűnek nincsen pártállása. Játszanának ők a Fidesznek, az SZDSZ-nek és az MDF-nek is, ha hívnák őket, de nem hívják. 15-20 évvel ezelőtt elképzelhetetlen volt, hogy képzett zenészek munkanélküliek legyenek. A 70-es, 80-as években, amikor a cigányzene fénykorát élte, 4-5 ezer muzsikusnak volt állása. Bekapcsoltuk a tévét, ott voltak a testvéreim, a családtagjaim a tévébe is, tátott szájjal néztem ezt is. Bámultam, hazajöttek külföldre és hozták a csokoládékat, a játékokat. Csak Magyarországon 2000 szórakozó helyen léphettek fel, nem beszélve a külföldi turnékról. Olyan eltávengedélyen volt, hogy Budaörs, New York, Budaörs. Én mai napig érzem. Azt Berki Béla is tudja, hogy nem itt, ebben a 7. kerületi padlásszobában lenne a helye. Hiába kell a pénz. Pártnak bemehettem volna bármelyik szállodai vezetőjéhez. Miért nem ment be? Én így születtem, én ilyen vagyok, mondom, majd szólnak. Nem szóltak. Becslések szerint ma Magyarországon 4-600 hivatásos muzsikus van állás nélkül. Többségük olyan cigányzenész, aki klasszikus, szalon és jazzzenét, illetve magyar nótát is kiválóan játszik. Így aki csak teheti, külföldre szerződik. Tehát házak vannak is. A végén állva tapsolnak az emberek. Alig tudunk lemenni a színpad. A 2 órás koncertből a végén 2,5 óra.